Greetings, my dear friends from Slovenia. I'm very happy to be present at the festival, even if just this way. First, I'm going to read you a couple of pages from my novel, which is translated into Slovenian, The White King, A Fehér Király. What's interesting that those events I'm just going to read, just a few minutes, do take place on the 17th of April, so just about now. Az ébresztő órát este a párnám alá dugtam, hogy csak én halljam meg a csergését, és anya ne ébredjen fel. De az óra még nem is szólt, én már ébren voltam, annyira készültem a meglepetésre. Levettem az íróasztalról a nikkelezett kínai zseblámpámat, kihúztam a vekkert a párna alól, rávilágítottam, 3-4-5 volt. Lenyomtam, hogy ne cseregjen, aztán levettem a szék hátáról az este oda készített ruhákat, és gyorsan felöltöztem, de közben végigvigyáztam, hogy ne csapjak semmi zajt. Amikor a nadrágomat húztam, véletlenül belerúgtam a székbe, de szerencsére nem borult fel, csak nekikoppant az asztalnak, a szobám ajtaját is óvatosan nyitottam ki, de tudtam, hogy nem fog megnyikodulni, mert az előtt való nap bedörzsöltem gépzsírral a zsanírokat. Oda mentem a pohárszékhez, nagyon lassan kihúztam a középső fiókot, kivettem a nagy szabóollót, amelyikkel anya a hajamat szokta nyírni, aztán kinyitottam a bejárati ajtón a jálézárat, és nagyon halkan kimentem. Az első lépcsőfordulóig nem is futottam, csak onnan kezdtem el rohanni lefele a lépcsőn. Mire leértem blokk elé, már egészen kimelegettem, úgy mentem a kispark felé, mert ott a csorgó mellett a díszágyásban nőttek a legszebb tulipánok a városban. Akkor már több mint fél éve apa nélkül voltunk. Úgy volt pedig, hogy csak egy hétre utazik el, a tenger mellé, egy kutatóállomásra, nagyon sürgős ügyben. Amikor elbúcsúzott tőlem, mondta, hogy mennyire sajnálja, hogy nem vihet magával, mert a tengert olyankor késő össze, igazán felejthetetlen látvány. Sokkal haragosabb, mint nyáron, hatalmas, sárga hullámokat vet. Csupa fehér tajték minden, ameddig csak a szem ellát. Nem baj, ígéri, hogy ha hazajön, akkor majd engem is elvisz és megmutatja nekem, nem is érti, hogy mi történhetett, hogy már elmúltam 10 éves, és még mindig nem is láttam a tengert. Mindegy, majd bepótoljuk ezt és a többi bepótolni valóval. Semmit csak kell elkapkodni. Lesz majd mindenre idő bőven, mert előttünk az élet. Ez apa egyik kedvenc mondása volt. Én sosem nagyon értettem, hogy mit jelent. Mikor aztán nem jött haza, sokszor gondolkoztam is rajta, és az a búcsú is sokszor eszembe jutott. Az, amikor utoljára láttam, egy szürke furgonnal jöttek el apáért a kollégái, pont akkor értem haza az iskolából, amikor indultak. Ha nem maradt volna el az utolsó óránk, a természetismeret, nem is találkoztam volna velük, épp szálltak be a furgonba, amikor odaértem, nagyon siettek. Apa kollégái nem is akartak engedni, hogy beszéljen velem, de apa keményen rájuk szólt. Ne csinálják ezt, nekik is van gyerekük, tudják milyen ez, 5 percen már nem múlik semmi. És akkor az egyik kollégája, egy szürke öltönyös, magas fehérhajú férfi, megvonta a vállát, és azt mondta, nem bánja, 5 perccel itt már tényleg nem múlik semmi. Na és akkor apa odajött hozzám, megállt előttem, de nem simoltott meg, és nem is ölelt meg, hanem csak végig a zakóját fogta, 2 kézzel, tartotta maga előtt, úgy mondta el ezt a tenger dolgot, hogy sürgősen szükség van rá, abban a kutatóintézetben, egy hétig lesz ott, ha nagyon súlyos a helyzet, akkor egy kicsit tovább, addig, amíg rendben nem szedi a dolgokat. És akkor mesélt még egy kicsit a tengerről, de aztán a magas, őszhajú kollégája odajött hozzánk, és apa vára tette a kezét, és mondta, hogy jöjjön, doktor úr, letelt az 5 perc, most már menni kell, mert körülbelül lekésük a repülőt. Apa akkor lehajolt, megpuszította a homlokom, de megölelni nem ölelt meg, és mondta, hogy vigyázzak anyára, legyek jó fiú, mert most már én leszek a férfi a házban. Úgyhogy becsüljem meg magam. És én meg mondtam, hogy jó leszek. Ő meg magára vigyázzon. És a kollégája akkor rám nézett, és azt mondta, ne aggódj, öcskös, majd mi vigyázzunk a doktor úrra. És kacsintott egyet. Aztán kinyitotta apának a furgon oldalsó ajtaját, és segített neki beülni, a sofőr közben beindította a motort, és ahogy becsapódott apám mögött az ajtó, indultak is. Én meg felkaptam az iskolatáskámat, és megfordultam, és mentem a lépcsőn felfele, mert szereztem egy új csatát a gomfoci csapatomba. És ki akartam próbálni, hogy tényleg olyan jól csúszik-e a viaszos vásznon is, mint a kartonon. Nem maradtam ott, és nem is integettem, és nem néztem a forgalom után. Nem vártam meg, hogy eltűnjön az utca végén. Tisztán emlékszem apa arcára,
Borostás volt, cigarettaszagú, nagyon-nagyon fáradtnak látszott. Mosolya is olyan féldalas volt. Sokat gondolkoztam rajta, de nem hiszem, hogy se tette volna előre, hogy nem fog tudni hazajönni.